Előző pálya, hát nem teljesen úgy alakult, ahogy a csapatok vagy mi számítottunk volna rá, sokkal kiegyenlítettebb volt. És hát a végén épp hogy csak 16-14 lett. Hát kérdéses, hogy most mire számíthatunk. Elméletben a Heroic fog nyerni ezen a pályán, az ő választásuk. Ráadásul az egyik legjobb pályájuk. De esetleg tényleg a Rogue-nak sikerült valamivel készülnie, akkor akár komolyabb nehézségeket is okozhatnak. Hát úgy néz ki, hogy indul a kés. Kör. Így van, RSL-es rendezvényen vagyunk, tehát hiába választ egy csapat pályát, a késkört is ugyanúgy lehetősége van megnyerni, és a játékosok szerint ez a legkiegyenlítettebb módja, annak egyre többen alkalmazzák, nem csak RSL-en, hogy mindenhol bizony döntsön a késkör, így aki pikkeli a pályát, van esély, hogy a jobbik oldalon is kezdjen. Az előző késkört a Heroic nyerte, és úgy tűnik, hogy most is ők szúrnak jobban, 2v2, hát ki, milyen meccs az, ahol még a késkör is izgalmas, nem már? Késkör hosszabbítás. Igen, itt nem a szokásos egyórás késkör tették be, hanem már csak másfél perc van hátra, úgyhogy sietniük kell a terroroknak, mert lejár az idő, akkor bizony a CT-k nyernék, de hát végül Glaze és Bubble megoldja. Úgyhogy fordult a kocka, az első késkört hiába nyerte a Heroic, most a Rogue választhat, és hát tegye fel a kezét, aki meglepődött, hogy CT-be szeretnének kezdeni, senki, hát akkor haladjunk is. Hiába a pálya felújítás, és próbálták egy kicsit kiegyenlítettebbé tenni ezt a nyúkot, ez még mindig ugyanaz a jó öreg CT oldali pálya, amit régebben megismerhettünk. Talán már tényleg nem annyira, vannak csapatok, például a NIP, hát igen, Majorre ugye nem jutottak ki, de a nyúk az nagyon megy nekik, Terror oldalon. Másik ilyen csapatnak egyébként a Virtus Pro-t emelném ki. Annó is nagyon dominálták a nyúkot, és még tavaly, amikor láttunk néhány meccset tőlük, akkor is Terrorban nagyon jól játszottak. Átlagosan ilyen 6-7 köröket lehoztak, és az bőven elég utána hát CT-ben. Az több, mint öröm. Valószínűleg a Heroicnak is valami hasonló célja van, egy olyan 6-7 kört hozni Terrorba, és akkor már bőven a térdüket csapkodva fordulnak át CT-re. De hát ahhoz meg kell lenni előbb ennek a 6-7-nek, egyenlőre Glaze villámgyors USP fejesével megvan a nyitó, és ott megláttak valaki sárga az ablakába. KD-n el is tudja lőni Modit, a bomba lekerül, de hát visszafoglalása még bőven jók. Valde eldövi az első embert. Snappy a második, eldobja most a smoke-ot Valde, és ezzel kizárják Danskit, illetve KDN-t. Valde hiába nullos, csak KDN-nél van Diffuse kit, Freeze pedig elbújt ide szépen Toxicba. KDN számít rá, és Glaze is nézi, és amint kinyitják az ajtót, kiosztja az egygőjöst Freeze-nek. Valde a szuper egység marad most már csak egyedül. De amíg Glaze leköti a figyelmét, KDN felszedi a Diffuse kittel. Valde szerzett két freget. Ugye ő vett magának kiskevót, de dobtak neki egy Tech Nine-t. Ugye ezzel egy ilyen, hát egy pisztolykörbe szuperegységnek nevezhető játékost hozott létre a Heroic, de kevés volt Valde egy idő ahhoz, hogy lehozza. És amit az első mapon trénen láttunk, azt most megint meghúzza a Heroic. Lerakják a bombát, egy full echo után a harmadik kör már AK-k lehetnének, ehelyett agyon vásárolják magukat, és megpróbálják lehozni a force-t. Ez egy szokatlanul agresszív stílus. A mostani metában nem ehhez vagyunk szokva. Kérdéses persze, hogy mi sül ki ebből. Mert ugye az előző pályán is sikerült egy ilyen force körben lerakni a bombát, de ez pont ahhoz volt elég, hogy az utána lévő körben is szintén ráforszoljanak. Igazából sehol nem tartottak azzal, hogy letették a bombát. Próbálnak nyilván kört csinálni belőle, de hát először be kell jutni egy site-ra, meg kell szerezni az entry-ket. Igen, és a Tech Nine-oknak pont az lehetne az előnye, hogy futás közben is rendkívül pontosan lehet velük célozni, tehát egy helybe állnak a terrorok, nem nagyon futkároznak sehova egyenlőre. Most szépen beérkeznek lentire, és hogyha végig tudja tenni a bombát Valde, akkor már ez a kör is jónak mondható. Tenski duplája tulajdonképpen eldönti a kört. Másik oldalára érkezett az ajtónak, mint ahol
a heroikosok számítottak rá. Hát Valde szegény bebújik ugyanoda toxikba, de... A KDM végig is szedheti. Hát így van. Egy frag és egy bomplant. Talán pont ugyanez volt az eredménye az előző ilyen bukott pisztolykör utáni force-nak a heroiktól. Akkor is lerakták második körbe és előttek egy embert. Hát... Egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy az ismétlését látjuk az előző pálya második fél idejének. Igen. Tehát, hogy ez a taktika. Mérkőzés elején mi is kiemeltük, illetve a chat is írja, hogy Glaive távozása óta gyengébb lett ez a heroik. Ezzel nehéz lenne vitatkozni. Nem véletlen, hogy őt szerződtette az Astralis, ugye ő volt az egyik beugrójuk már a kölni Major-ön is, ahol sikerült a legendás pozícióig elérnie a csapatnak, Glaive segítségének is köszönhetően. Adta magát, hogyha új embert keresnek, akkor ő szóba kerüljön. És hát látszik, hogy mekkora hatása van egy-egy játékos. Közben ezt az anti-echo-t, ellenállást nem tűrve hozza le a Rogue, de visszakanyarodva Glaive-hez, nézzük meg, hogy az ő jelenléte mit okozott, és mit hozott magával a hiánya. A Heroic egy feltörekvőben lévő, eredményes csapat volt, akár tényleg a Star Ladder meghívásos versenyén Kievbe, akár a többi selejtezőt nézzük, a Heroic jó eredményekkel hívta fel magára a figyelmet. Elment Glaive, azóta semmi. Az Astralisnál meg pont fordítva, az eredménytelen időszak után bejutottak az E-lig döntőbe, és aztán az ECS-t meg is nyerték azután, hogy Glaive-et bevette a csapat. Hát nem lehet nem észrevenni, hogy Glaive mekkora hatással volt az Astralisra, illetve a távozása mennyire fáj a Heroicnak. Igen, egyébként pont tegnap volt Xipnixnek egy AMA-je Redditem, és ma olvasgattam, és akkor kérdezték tőle, hogy mégis mit gondol erről a Glaive Kerrigan cseréről, hogy ez mennyiben járult hozzá a sikerekhez. Azt emelte ki, hogy olyan Kerrigan jó irányító volt, és nagyon jól csinálta azt, amit is nagyon ért hozzá, de egy idő után már nem voltak képesek hinni abban, amit ő hív egy körben. És ez változott meg, hogy bíznak egymásban. Tehát ott már úgy érezték, hogy nem bíznak egymás játékában, információiban. Igen, hát most, ez egy elég szorult ez. Helyzet, elég szorult helyzet, hogyha Kerrigan, akinek hívnia kéne, a köröket ellenállásba ütközik és megkérdőjelezik a döntéseit. De ehhez ugye az is kell, hogy ő eljátsza a bizalmat. Tehát az, hogy nem bíznak benne, az valószínűleg már az előzetes kudarcoknak az eredménye. És lehet, hogy Glaive-be se bíztak volna, ha nem jönnek ezek a sikerek itt évvégén. De hát két versenyből két döntő, az egyiket megnyerték, ezek után ki ne bíznak Glaive-be. Hát de most komolyan. Hát abszolút őt igazolja a teljesítmény. Heroic az első fegyveres körben megszerezheti az első körét. Egy kis AIM DM hátukba került. Pak-pak, két fejes, mintha csak botok ellen lőtte volna Snappy. Nem is erre figyeltek. A rógosok már exit fragekre rendezkedtek be, csak úgy, mint most Glaze. 13 AP-val túlérját, vagy nagyon ügyesen kiszámolta, vagy maga is meglepődött. Itt az új nyúkon egyébként nagyon sokan beleszaladnak ezekbe, a hol robbansz még föl, és hol nem. Vannak olyan kimentett fegyverek, amik hát végül mégsem kerülnek át a következő körbe, mert egy váratlan bombarobbanás kiejti a játékos kezéből. Hát ugye ilyen maga biztosan nyeri a Heroic a terror köröket, akkor megértjük, hogy miért az ő választásuk. Na de nézzük, két ilyen kezében AWP, ő ezzel ritkán hibázik, most lő egy freget, lő egy mellét, hát eddig felemás az arány, és a molotovok, ezek három molotovot is eldobnak KDR-re, úgy félnek tőle, hogy erőforrás nem kímélve próbálják őt kizárni a játékból. Azt, hogy a másik három rogue játékos, ami van, az senkit nem érdekel, KDR az AWP-vel maradjon csak ott, ahol van. Tegyük hozzá, veszélyes pozíció az ott kakasban, egy AWP-vel. Igen, de nem maradt gránát arra, hogy például itt Bubbléket feltartóztassák. Megoldják a imból. Valdét ellőtték fél HP-ra, de ennél továbbá nem sikerült őt sebezni, úgyhogy végül ebből a 4v4 szituációból már nem veszít embert a Heroic.
fegyver kaptak a kezükbe, akkor megmutatják, hogy miért is nyúk az ő választásuk? Nagyon úgy néz ki. Elég aggasztó a rogue és a rogue drukkerekre nézve. A pisztolykört és az utána követő két alapkört. Most két fegyveres heroik győzelem követte. Ami után a rogue-nak ekóznia is kell egyet, hát két ilyen glass cannon. Hát az mondjuk nem éppen echo. Mindenki betartja itt a 2000-1600-at, ő meg lemegy nullára, hogy vegyen egy glass cannon AWP-t, ez lehetett rossz kommunikáció is. Nem hiszem, hogy ennyire telibe rávett volna, ha csak nem bíztak a Desert Eagle-ökbe, és eddig úgy tűnik, hogy teljesen jó a stratégia. Lehet mégis szándékos volt ez TBR. Freeze 35, hát, Snappy 22. Figyelj. Benne van. És nézzek, milyen rossz helyzetben van Freeze a bombával, neki kell ott maradnia, hogy letartsa a fegyvereket. Hát nem tágíthat. Ott van Valde és Nico fegyvere is, hát lehet ki kéne őket dobni egyébként inkább a pályáról. És akkor egy kicsit biztosabb lenne. De Freeze úgy dönt, hogy inkább akkor menjünk előre. Kédien pedig az AWP-vel egy embert előtt, és nagyon jól érzi, hogy a többiek már kint érkeznek majd. Igazából 35-22 HP az AWP ellen, mindegy, itt inkább az lesz a fontos, hogyha pisztolyokkal találkoznak, akkor a dezikből nagykevó ide vagy oda. Ez bőven egy golyós most már mindkét játékos. 35 másodperc. Hát mentés gyanús. Kivárás és mentés gyanús. Nem nagyon akar már ebben a körben megvadulni sem Freeze, sem pedig Snappy. Nézzük meg a pénzeket. Hát olyan sok okuk nincs rá. Figyelj, 5300 a legkevesebb pénzösszeg. Ja nem, bocsánat. Nikót ott elnéztem alul, neki 1700 van. Tehát hogyha egy fegyvert kimentenek, neki dobnak, a többiek pedig bevásárolnak, az úgy teljesen oké. Okay. Két kimentett fegyver pedig jobb, mint az egy. Ne is beszéljük túl. Hát ezzel nehéz lenne vitába szállni. Na de mi van, hogyha pont levadásszák őket, amikor lejár az idő? Snappy megúszta. Glaze keményen érkezett, ez volt a cél. Ugye ha lejár az idő, akkor a terrorok nem kapnak pénzt, és ha ellövik még a fegyvert is a kezükből, az aztán mindennek az alja. Tehát ha lejár az idő, de kimented a fegyvert, akkor az kvázi olyan, mintha vásárolnál a következő körben. Ki lehet békülni így ezzel, de ha lejár az idő, és utána ellövik a kezedből a menteni vágyott fegyvert, hát... Nagy pech. És remek húzás a CT-től. Na, hát ahogy vártuk, a heroik be is vásárol. Jön a füstfüggöny kintre, amelynek rejtekébe szépen bemennek lépcsőhöz, és innen mennek majd a alsó lerakóra. Nézzük, hogy milyen pozícióval várja őket a rogue, ugye ez elég nehéz levédekezni. De hát, hogyha késsel fut Nico és Snappy is, akkor Glaze-nek nagyon könnyű dolga lesz. Két ilyen könnyű freget adjon a heroik, az tőlük talán egy kicsit szokatlan. Ebbe kár volt belefutni ilyen hamar. Aztán Tenszki oldalba lövi Valdét. Fú, most a heroik egy kicsit megborult. Komolyan mondom, nem csodálkoznék, hogyha jönne itt egy-két körön belül egy időkérés. Sebzést sem okoztak az ellenfélnek. Na most mire kimondom, Freeze elő egy ember, de így tudják a pozícióját, úgyhogy innen már több a bér nem terem. Meghalt mindenki, és egy embert lőttek el. Oké, hogy előnytelenebb oldal a terror, de ez nagyon karcsú volt. Főleg egy ilyen tökéletes füstös kör után. Amint bedobják a füstöket, a lenti lerakót rendkívül nehéz levédekezni. Azzal, hogy bementek oda kontroll szobába ablak túloldalára ketten, egy teljesen jó hívás a rogue-tól, de szerintem Glaze lepődött meg a legjobban, hogy késsel érkeznek ellene a terror. Erre biztos nem számított. Ketten futnak felé késsel, azért ennyire könnyű flegeket nem kéne engedni nekik. Hát figyelj, köszönte szépen, dupla, onnantól kezdve a kör kb. Előre lejátszottnak számít. Egy dupla nyitó és ennyi információ, tehát rohannak lenti lerakóra ketten, meghalnak. Valószínűleg a többiek se éppen rámpán igyekeznek akkor B-fele. Ott vannak valahol ők is a füstrejtekében, egyenként levadászták őket a rogosok. Gár is tovább beszélni, ez most egy elrontott kör volt a heroiktól. Viszont a rogue élt a lehetősége, ez is nagyon fontos. Ennyire tudják kihasználni az ellenfél hibáit. Tenszki dupla. Ismét lebukik a kinti támadás, nézzek a CT-k helyezkedését, azzal, hogy két játékost elültetnek kint, Tenszki megy is tovább és vadásza, Bubble is most már segít neki, és ott meglátja Freeze-t is, számít rá, hogy akkor esetleg a hátába is jön valaki, és ott is van Nico,
Bizony-bizony érkezik hátul, és Tenszky nagyon szépen olvassa, de a googolva érkező Nico túljár az eszén. Hát igen, a crosshair placement, a célkereszt elhelyezése. Fejmagasságban volt, csak éppen googolva jött az ellenfél. Bubble pozíciójára számítottak. Hát, igen, erre nem számítottak, hogy itt lesz az M4-essel. Kis káosz most a Heroic-nál. Az a kérdés, hogy mi történt. Tehát az a két kör, amit lehoztak, az nagyon jól össze volt rakva. Nagyon szépen bementek, az egyikben embert nem veszítettek, a másodikban csak egy embert, és utána egy AWP és Diglok ellen buktak el egy kört, és azóta egyszerűen nem találják magukat. Igen, de egyébként, ha belegondolsz, már trénen is ez volt. Kédien a kezébe veszi az AWP-t, és ott lehúzzák a rolót az ellenfél számára. Tehát tök mindegy, hogy a társaknál desert van, M4-es. Kédiennél AWP van, egy-két freget mindig csíp a körökben, és ezzel akkora önbizalmat és akkora fölényt biztosít a csapatának. Nézd meg, ő is a szerver első a fregek számát tekintve. 9 kill mellett csak 2 halál. Tehát a legtöbb freg, legkevesebb halál. Két ilyen kezébe, hogyha AWP kerül, akkor reszeltek az ellenfélnek, úgy tűnik. Igen, és emlékszel, hogy kérdezted, hogy vajon ez valami misbuy lehet, hogy megvette azt a AWP-t, azóta nem vesztette el? Igen. Hát nem misbuy volt, na. Jó van, most már elárulhatjuk. Na, most kellett mondanom. Tessék, nézzek, két ilyen elhullik, nem lő freget. Van esélye nyerni a terroroknak. Még résznek nem kéne túl sokáig a robbanás közelébe maradni, hogyha ezt a két fegyvert szeretnék kimenteni. Hát Bubble-nek semmi pénze, neki biztosan dobni kell. És hát Viktornak is jól fog jönni az a kimentett fegyver, úgyhogy jöhet a teljes vásárlás. Glaze-nek ráadásul 8000 dollár van, úgyhogy ő akár egy AWP-t is dobhat, hogyha úgy alakul. Már pedig miért ne dobna? KDN-nek szüksége van rá. Az egyik fegyver Bubble-nek. Egy AWP KDN-nek. Van, nem történik meglepetés. Na, de most már a túloldalt is ott van a VP. Freeze az, aki megpróbálja felvenni a versenyt KDN-nel. Ezeket az ilyen északi AWP-s párharcokat mindig öröm nézni. Nézzek, Freeze is milyen agresszív vele. Nem az a letartós, kivárós. Dobja magának a flash-t, kinéz. Pozícióba hozza magát, és próbálja megszerezni ezt a nagyon fontos nyitót. Annak ellenére, hogy milyen közel vannak ugye nyúkon egymás az elerakók, nem olyan könnyű a rotation, tehát nagyon becsapós, hogy ugye ott csatiból milyen könnyen át lehet érni. Csatit leszámítva óriási kerülőket kell ugye tenni. És csati pedig, hát maga az öngyilkosság. Egy molotovval letartható, egy szögből védhető, most már hogy csak egy bejárata van. Na, kérjen, megint kezdi. Nikó most jó pozícióból tudott járni az eszén, Snappy a füstön keresztül is fregel. Autókamera meg beragadt. Glaze és Bubble, ismét egy mentés. Hát ez nagyon úgy néz ki, kimennek CT kezdőre. Ezzel meg lesz a Heroic negyedik köre, ami terror oldalon azért elég impozáns. Főleg, hogy még csak a tizedik körnél tartunk. Érkeznek egyébként a jobbnál jobb kérdések a cseten. Felmerült egy olyan, hogy az ESL Pro League 5. szezonjának döntőjét hol játsszák. Hát srácok, jó hír vagy rossz hír,
A mi szempontunkból egy kicsit rosszabb, de a játékosok számára bizonyára mindenféleképpen örömteli, hogy elég Amerika-centrumú lett most már a versenyszervezés. Ugye, ha megnézzük a Dreamhack-et, rengeteg Dreamhack rendezvény volt Európában régebben. Tehát volt Kolozsvár, volt Bukarest, ugye Dreamhack Summer Malmöben, tehát rengeteg európai helyszín volt. Hát most már ezek, amiket felsoroltam, ez például mind off. Volt most egy Dreamhack Lipcse, lesz a két Jönsöppingi, illetve a Dreamhack Tours az ESL van Köln előtt, és emellett egy Dreamhack Valencia, ahol vagy lesz Cségó, vagy nem, viszont az amerikai biznisz ez nagyon beindult. Dreamhack Austin, Las Vegas, Montreal, és hát az ESL is tartja a lépést, az ESL Pro League 5. szezonjának a döntője Dallasban lesz, ez is egy új helyszín tehát, ahol még eddig nem volt verseny. Az európai csapatoknak olyan szempontból jó, hogy ismét egy újabb város, egy újabb kellemes utazás és kiruccanás, a 14 csapatból ugye 6 jut be az offline döntőbe, 6 csapat tehát egy dallasi úttal gazdagabb lesz. Reméljük, hogy ugye a Hellraisersnek és Dead Foxnak is nyílik majd erre esélye, hogy ezt kiharcolja. De hát ez időzítés szempontjából nem a legtökéletesebb. Egy kicsit később kezdődnek a meccsek, nem olyan könnyen követhetőek az európai közönségnek. Ebben most nagyon belenézett viszont a Heroic. Tenszki hogy érkezett meg nyugati felől? És egy triplát villám gyorsan elő a nyikorgó sajtóból berontó Heroicon. Hát mindenhova néztek, csak pont oda nem. Tenszki pedig köszönte szépen, ő maga is meglepődött a lehetőségen. Meghúzta a ravaszt és lenyomva tartotta a gombot. Tulajdonképpen ennyit csinált, de ezt nagyon jól csinálta. Hát innen sajnos ebben az 1v3-ban Snappy már komoly problémákban van. Snappy tudják, 1v5, van, ace incoming. A bomba is előttük van. Figyelj, kettőt már sikerült elkapni. A harmadik, de sajnos több nem jön össze. Hát ez Tenszki köre volt. Ezt nagyon szépen csinálta, előre tolta. Nem is számítottak rá. Hát ezt az időkérést már mindenféleképpen megérte kikérni, hogyha ilyen kört hoztak belőle. Hát miért szerinted a Rogue kérte az időt? Hát... Csak nem a Heroic két után, amit hát nyertek. Figyelj, ki tudja mennyire volt tryhard az időkérés, ugye nem láttuk, hogy ki kérte ki az időt, de hogyha a Rogue csinálta, akkor valóban tökéletes volt. Igazad van, valószínűleg a Heroic nem sok értelme lett volna, hogy kikérjék, megint jön a füstfal. Hoppá, Nico elég gyorsan elindult, meg is látták, aládobták a molót szépen, és Freeze-t is megcsípi egy kicsit a tűz. Bubble ismét pozíciót vált, nagyon szépen tartja fejmagasságba a célkeresztet. Két embert is lelő, Freeze pedig egy HP-ra sebzi. Bubble bőven megtette, amit ebben a körben el lehet várni tőle. Modi is nullos. 3v3 papíron. Hát valójában... fölényben vannak a CT-k ebben a körben is. Glaze bebújik az új helyre, kilógott a fegyvercsöve! Snappy viszont nem látta meg. A hangtompítós M4-esnek kilógott a csöve, Snappy azonban nem vette észre, hát levadászhatta volna azt az embert, mielőtt leteszi a bombát, és akkor egy sokkal könnyebb szituáció, de úgy tűnik, hogy így is számított rá, hogy ott lesz valaki. 2v2. De okos Freeze! Meglátta, pont. Hát igen, az 1 HP, ez ilyenkor már kevés. De egy embert is le tudott vadászni. 1v1, Snappy jó pozícióban, Viktor bedobja a füstöt, megpróbálja ninjából felszedni, de! És megvan! Nem hiszem el! Hát nem nagyon jutok szóhoz. Tökéletes helyen lőtte Snappy, aztán mivel nem halt meg senki, átváltotta a célkeresztre. Kevés HP-val, tehát sikerült túlélnie a diffuse-oló játékosnak, és szépen ninjába felszedte Snappy orra elől. Hiába utána a frag, hiába tartotta meg a fegyverét, az oldalt így már biztosan megnyerte a Rogue, hiszen 8-4, legjobb esetben is most már csak 8-7-re zárhatnak föl Valdék. Hát ezért kár volt azért a körért. Hát én még mindig nem tudom, hogy mit fogalmazzak meg ezzel kapcsolatban egyébként, tehát... Pontosan tudta, hol van a bomba, tudta, hogy ott az ember, el jó, is találta is lőtte, egyszer, de egyszerűen aztán így
Elkezdett máshova lövöldözni. Meggondolta magát. Á, nem lövöm le. Á, nem. Nem kell az ötödik kör. Viktor és Bubble egymás nézi a smokebát, de csak nem fognak egymásra lőni. Egyszerre dobják a gránátot. Két bolgár játékos úgy tűnik, hogy ugyanazt a pozíciót védi. Tenszki meglátja ott a boostolni igyekvő terrorokat, és Voldét ki is tudja szedni minimális HP veszteségért cserébe, és azzal, hogy kint lebukott még egy játékos, hát abban már biztosak, hogy nem rámpa fele fog elindulni a terror támadás, ha csak nem egy nagy kerülővel, és meg is van a bomba most már, Bubble becsukja az ajtót nagyon szépen, de Viktor kitolja. Hát nézzek, az egyik játékos jól csinálja, a másik meg rosszul. Becsukja az ajtót, nem baj, hogy ott a bomba, elég az info, menjünk egy kicsit hátrébb. Erre Viktor kitolja. Na de Nico, egy duplával előnybe hozza a csapatot. Lenszki marad egyedül. Kérdés, hogy mit tud csinálni innen. Hát a bombát plantoló játékos tudja, Nico tudja, hogy fönt van. De hát ez már nem számít. Ez semmire. Pont semmire nem ment ezekkel az infókkal. Na, teljesen nullos a rogue. És ráforszolnak. Na jó, TBR, én már tényleg nem tudom, mi történik. Tehát ráforszolnak egy 5-7-ös nagykevós kört, hogy utána a következő körben a félidő utolsó körébe 2400 dollárral menjenek be. Ha most megtartották volna, bocsánat, dehogy is, hát csak 1900 lesz. Ha megtartották volna ezt a pénzt, akkor a kettő együtt már egy olyan SMG-s, famaszos vásárláshoz elég. És hogyha nyúkon jó pozíciókat választanak, akkor ezek a közeli SMG-k, esetleg shotgunok eleget lehettek volna. Ehelyett most kb. Két pisztolyos körük lesz. Azért tényleg kár, hogyha ezt most elbukják, de hát emlékezzünk, hogy azért pisztollyal hoztak már kört. Hú de agresszívek, hú de agresszívek. Két játékos fel is tudnak lőni. Folytatás azonban nincs. Nico, tényleg most már a Mauzi sportos Nico babérjait megirigyelve osztogatja a fejeseket. Az előző körben is, ahogy az ellenfél mögé iramodott és szerzett egy duplát, most egy triplát. Mondjuk igen, ezek árulkodó statisztikák, hogyha most az utóbbi két körbe szerzett 5 freget, és összesen van 9, akkor mit csinált az előtte levő 12-ben, tudod? Hát készült erre. Igen. Nagyon rákészült. Na figyelj, két ilyen. Piff! Oh. Egy golyós. 1v3. Két ilyen rámegy. Figyelj, és ha ott kinézett volna Valdére, akinél ott van a bomba. Figyelj, még így is meg lehet neki. Hát... Valdé teljesen más fele megy, szépen bevolkol fentire. Modi letisztázta benti lerakót, úgyhogy Valde visszafordul és lépcsőját most már fentire megy. Hát Kaden is hallja, hogy a fele felett robbannak a bombák, vagy a gránátok. Na mi lesz ebből? Semmi mentés, full agro. Húha. Ajaj, figyelj, az jó lehet! Ajaj! Ha egy kicsit kivárt volna, ha egy kicsit kivárt volna, hogy ez a heg felrobbantsa Valdét, ezt az 1v1-et jobban is megjátszhatta volna. Szerintem ő maga se bízott benne, hogy ez a heg az bármilyen hatással lesz ott az elosztó felé menekülő játékosra. Pedig. Na, hát igen. És akkor most egy SSG, egy UMP, a többiek pedig ugyanúgy a Kiskehu 5-7, illetve Desert Eagle kombó. Tehát két ilyen tudjuk, hogy a közelítős fegyverekkel jól bánik. Érdekes egyébként, hogy SSG-vel mennyire szeretik tartani ezt a kinti részt. Ugrálva nagyon szépen lehet lövöldözni. Ugye a legutóbbi jumpshotot érintő update óta az SSG maradt az egyetlen, ami az ugrás tetőpontján még mindig szinte 100%-os pontossággal céloz. Nagyon nehéz azonban eltalálni, mert amíg ugrásban vagy fölfelé, illetve visszaesés közben, már nem pontos a fegyver. De az ugrás tetőpontján, amikor a legmagasabban van, akkor egy pillanatig, tényleg egy nagyon rövid időszakig 100%-os pontossággal lehet lőni a fegyverrel. Ezt lehet gyakorolni, ki lehet tapasztalni, hogy hol van ez a tetőpont, és akkor tényleg a jumpshot szinte tökéletes az SSG-vel. Na nézzük KDN-t! Hopp! Ott egy fej!
Valdét és Frizzt is lehápézza. Úgyhogy ha a társak belehúznak, akkor asszisztjai még lehetnek KD-nek, de Valde 10 HP-val, bombával a hátán kiszedi. Na! Ó, Tenszki! Nikó egyedül marad, 1v4-ben két embert kiszed, 24 HP-val, bombája is van, viszont tudják a pozícióját. Bubble szépen ki fogja zárni ezzel a molotovval. A kérdés, hogy Glaze a kiskevó M4-essel mennyire érkezik időben, nem szabad ellépnie, hiszen Diffuse Kit senkinél nincs, és pont erre jön Nikó. Ház túloldalán van, nézzük az ő kameráján keresztül, hogy ő mit lát mindebből, ellépi. Hát ez egy ajándékkör. Egy ajándékkört a Rogue is adott a Heroic-nak, most visszakapják, úgyhogy végül tényleg összejön az a 9-6. Amivel jó kérdés, hogy melyik csapat elégedettebb. Jó az a 6 kör. Hát igen, tehát hogyha most megnyerik a pisztolykört, akkor gyakorlatilag ugyanott tartanak. Kérdéses, hogy sikerül-e beváltani ezt a 6 kört, és mentől nem nagyon hagyják majd, hogy a Rogue köröket hozzon terrorba. Hogyha esetleg tényleg a Rogue valami nagyon kemény taktikával bekészült, és etalántán sikerül megtartaniuk a vezetést, hát akkor biztosan meg fog lepődni a Heroic. És már is folytatódik. Ezúttal eléggé standard felállást láthatunk egyébként mind a két oldalon, csak kevlárokat vásároltak. Érdekes, hogy a Rogue nem próbálkozik meg ezzel a Heroic nagyon jól bevált Tech9-os. Igen. Ők nem szórakoznak itt ilyen gránát, Tech9. Kiskevó aztán hatszor jön, de hát nézzek, az USP a mostani metába egy golyóból osztja a fejeseket, annak tök mindegy, hogy milyen kevlárt vesz. Ott van és ott van! Öt fejes. Ennyit a kiskevókról. Ezt gyönyörűen letartották. Miért nem lehet csak sisakot venni? Komolyan mondom, biztos, hogy körbe az USP ellen több értelme lenne, mint a mellénynek. Nem tudom, egyébként sokszor látom azt, hogy inkább a terroristák mellény helyett gránátokat vesznek. Akkor pont ezért úgyis fejest fognak kapni az USP-től. Semmi értelme nincsen. Ugye Dead Fox a nagy mestere ennek. A Hellraiser-be ő is többször a társak támogatására inkább megveszi a gránátokat, sokkal hasznosabb a csapat számára, mint egy olyan kiskevó, ami után ugyanúgy bekapja a fejlövést, ha ott van, ha nincs. És az USP egy golyó, fejes, halál. Tehát ez a képlet. Nagyon szépen dupláznak, sőt tripláznak rá Valdére. Hiába nullosak a terrorok. Forszolt körbe, eddig most megvan az előny, és Freeze is nullos. És vannak fegyverei is a Rogue-nak ahhoz, hogy ezt a kört megoldják, de Freeze a legjobb ütembe jön ki Heavenből, és talán, hogyha szerencséje van, akkor meglátta a bombát, Nikót viszont biztos meglátták. El is kell füstöznie a bejáratot, hogy pozíciót tudjon váltani, hiszen teljesen beszorult volna oda. Freeze-t is tudják, hiszen annak, hogy előtt egy embert ára volt, fel kellett adni a pozícióját. Őt ismerik Heavenből, Nikó bent van fenti lerakón, hát akkor hova máshova lehetne menni, szépen létre alatt átrotálni alsóra. Így is tesznek, most már két ilyen kameráján látjuk, hogy ők is a biztosat választják, nem mennek bele a rizikós játékokba. Ugye ez a körök túlgondolása inkább a Heroicra volt eddig is jellemző, a Rogue az teljesen tisztán játssza a köröket. Ott vannak ám, akkor megyünk B-re. Kész. Semmi extra. Kedjen. Jézusom. Jézusom. Lemegy a bomba az utolsó másodpercekben. Ez mekkora fejes volt az SSG-ből. Hát már azt akartam mondani, hogy Modi tökéletes pozícióba, szépen letart, le se kerül a bomba, és akkor jön egy ilyen fejes Kedjentől. Atya úristen. Nagyon jól játszik egyébként ezek a tápcsős fegyverekkel. Hát most a smoke-kal meggyűlik majd a baja.
Freeze hátba is lövi. És pontosan sejtik, hogy toxicba kell, hogy legyen. Bubble végig fogja szedni. Bubble inkább kimentette. Nem rossz, nem rossz ötlet. Lement a bomba. Három fegyvert ellőttek, ő ki tud hozni egy nagy kevót és egy SMG-t. És forszolnak. Hát nem hiszem el ezt a csapatot, de komolyan. Mindig ez megy. Nem ismerik forszolnak. Az Echo fogalmát. De tényleg. Inkább elbuknak két kör, de ráforszolnak. És? Hát ha működik, KDN-től hát, ha működik, akkor leszóljunk bele, persze. Hihetetlen. CT-be is ez volt. Megvette a távcsövest, onnantól a Heroic-nak lehúzták a rolót. Most az előző körbe is megkiosztott egy-két szép lövést vele, de most ez a dupla nyitó, fejes, eszméletlenül céloz vele. Snapit letartja Tenski, úgyhogy ha elmúlik a smoke, akkor Snap a legrosszabb pozícióban lesz. Ú, de ellőtte magát Tenski, na ezt talán nem kellett volna, akkor Snapi ott maradt volna, így viszont ő lövi a freget. Ugye a peak advantage miatt, amit most Glaze is bemutat. A peak elő játékos, aki mozgásból néz ki az egy helyben tartóra, ugye bizonyítottan egy minimális előnybe kerül a játékon belül. Ezt az előnyt kihasználva most egy-egy feget szereznek a csapatok. Snappy 7 HP, támadó gránát viszont nincs a terroroknál, úgyhogy bizony golyó által kell kiszedni azt a maradék 7 HP-t is. Merre fognak menni? Viktornál van a bomba, és ő a pozíciót elnézve most már inkább a fenti lerakóra áll, de ki fog neki segíteni? KDN ott van már fönt, és Nikót meglátta, Viktor pedig befejezi, Glaze is megérkezik, hát így egyszerű a képlet. Hárman három felől, Nikónak esélyese volt, Viktor még a pozícióját is megválaszthatja, hogy hova szeretné letenni a C4-est. Hát Snappy 7 HP, 1v3. Hát az innentől már valószínűleg mentés lesz. Vannak csodák, de azért... ha csak nem tud valamit, amit mi nem. Hát a pillanatra gondolkozik rajta, nézelődik. Á, nem csábul el. Pedig csábító hőssé válni, és így szerezni meg az egyenlítést, de nem adja ki a kezéből a vezetést a Rogue. És ami sokkal fontosabb, hogy egy fegyvert tud csak kimenteni a Heroic. Hát, hogyha így nézzük, akkor megérte forszolni. Úgy tűnik, hogy két ilyen jól olvassa ezeket a játékokat, mikor kell még egy kis agresszió, mikor kell még egy lapáttal rátenni és szorongatni az ellenfelet. Számítottunk rá, hogy szoros lesz ez a mérkőzés. Az előző map is 16-14-es végsőkig menő küzdelemben dőlt el. Itt is fejfej mellett haladnak a csapatok, de az előző pályát megnyerő Rogue most elhúzhat akár ismét három körrel, de hát a Heroicot se kell félteni. Nézd meg, forszolnak ők is össze-vissza. Itt ma nem lesz Echo TBR. Itt ma egy darab Echo-t nem látunk szerintem. És pont néztem a kör elején, hogy hogy állnak pénzügyileg, és így épp hogy ilyen 2000-2500 dollárok is hát megvásárolták belőle, amit lehet, és akkor hát majd lesz belőle valami. De nem kérdeznek, nem néznek, hogy mennyi pénzük van. Kész, forszolni kell. Na, a fagyi visszanyalt, most KDN kapta a golyót az SSG-ből, Freeze jó voltából, de... Csak 87 HP-t sikerült leszedni. Valde lövi a nyitót. Hát... És folytatja. Erről ennyit. Aki forszol, az nyer. Ez jó egyenlet lesz itt a folytatásra nézve. Hopp, egy harmadik. A negyedik már sajnos nem akad be. Ja, Valdénél egy M4-es volt, amit hogyha most már Nikónak sikerülne felvennie, akkor könnyen előnybe kerülhetne még inkább a Heroic. Hát ő még lehet egy gyenge pont itt án 0 HP-vel, egy pisztollyal. Valószínűleg ugye megvan róla az info, hogy ő nullos, tehát azt azért tudják a játékosok, hogyha ellőttek valakit. Itt van Freeze előtt Valde M4-esen, nagyon szépen helyezkedik, nehogy véletlen ugye valaki fölvegye. Ó, hát és Viktor hogy bealudt ebbe? Kétszer is meglövi Freeze teljesen tisztán, úgy, hogy ő közben golyót se kapott, le is vált Valde M4-esére, úgy véli, hogy ez jobb lesz neki a Glaze elleni küzdelemben. Hát, tévedett. Glaze nagyon szépen kiszedi egy fejessel, nézzük Glaze kameráján keresztül, hogy mi történik a körben. Ú, a teljes biztonság.
Elbújik, és még be is smoke-ol. De a heroik kimenti a fegyvereket, nyerik a kört, három fegyvert mentenek, érik az egyenlítés, hogyha ekózna a rogue, de nem fognak. Ezt már tudjuk. Itt nincs echo. Látod, hogy működik. Csak a force megy. Állandóan ráforszol mind a két csapat is, az esetek többségében működik, tehát ezen nem kell változtatni, hogyha most működik. Inkább a fegyveres körökben vannak problémák. Valahogy mindig beleszaladnak valamibe, ami nem kellene. Hát most beleszaladtak ebbe a dupla aztekbe, de Freeze megérkezik hátulról, ellövi KDN-t kezéből a bombát. Úgy tűnik, hogy meg lesz az első kör, ahol a force nem hoz eredményt. Hoz még persze Tenskieknek, lesz egy-két szava. Glaze csak csörgeti a bombát, jól is teszi, de végül mégse tudja leszedni modit, pedig pont az volt a célja. Megcsörgeti a bombát, hát ha kijön valaki kakasból, ellövöm. Megcsörgette, kijött, csak nem lőtt el. Nézzük, Tenskinek sikerül-e valamit alkotnia. Nem is jó irányba néz, ugye arra számít, hogy modi valahol fent bújt. Hiába Freeze nyugatiból lőtt el. Tudja a pozícióját, mindkét játékosét ismerte, de itt most tehetetlen volt Tenski. 10-10! Na, most egy echo, talán most már belefér? A füstök. Tech9 is. Nem bírják ki, hogy ne vásároljanak. Legalább most Kevlárt nem vettek. Szerintem ezt tudjuk be egy echo-nak. Ez most egy echo kész. Ennél nagyobb echo nem lesz. Hát igen. Úgyhogy ha valamit, akkor ezt lehetne fogadni. Igen. Jó, a füstfüggöny. Akadálytalanul haladnak előre. Kérdés, hogy mit kezdenek ezzel a pozícióval. Nico ellövi KDN-t, Modi pedig már várja a lentre érkezőket, akik egymás után mennek. Hát könyörgöm. Tenski, Viktor és Bubble egymás után masíroztak be Modi célkeresztje elejé. Hát még ha hárman mennek, akkor egyiküket ellövi, a másikukra talán a sprayt át tudja húzni, de a harmadik már biztos lelövi. Hát így, hogy egyesével mentek. Megteremtették a lehetőséget, hogy elveszítsék a kört, sajnos. Tehát, hogyha jól nézem, akkor a heroik most először vezet a pályán. Még jó, hogy az ő választásuk volt. Késői játékra. Ezt csinálták trénen is, ne felejtsük el, ezt csinálták trénen is. A végjátékban pont itt a 10-10-es fordulónál kerültek előnybe, ott kiharcoltak maguknak egy kis fölényt, és aztán onnan fordított a róg. Hát nehogy a történelem megismételje önmagát. Freeze most a füstökkel teljesen kizárják, és számítanak rá, hogy itt van Valde. Ezt most nagyon lebuktatták. Kizárták Freeze-t, Valde egyedül maradt magára utalva, és még egy 1-1-es csere se fér bele, Snappy-re is pontosan tudják, hogy honnan kell számítani. 1-1-es csere. Nikóra vajon itt fölül mennyire tartanak rá? Hát, egy játékost el tud vinni, de Modi 1v3-ba marad, ami nem túl kedvező az ő szempontjából. Most érkezik meg alsó lerakóról. Glaze ezzel az off-angle-lel még meglepetést okozhat, Modi benéz ugyan. Számítra. Hihetetlen egyébként ez a kör. Mindenki tudta mindenkiről, hogy hol van. Tökéletes megérzéssel. Igen, mintha nekik is olyan X-ray lenne, mint nekünk. Ezt nem tudhatjuk. Már feltételezzük, hogy nem így van. Hát azért az ESL és az ESE a közös szervezésében zajló tornán, aki megmeri próbálni a Wire és az ESE anti-cheat ellen. Ebben legyen a talpám. Kell hozzá egyfajta bátorság. Hát mondjuk abból nincs hiány. Azt ezen a meccsen látjuk, hogy bátorságból itt nincs hiány. Dupla AWP-s felállás, míg a Rogue-nál nemhogy dupla, egyetlen távcsöves fegyver sincs. KDN, aki ennek a műfajnak a nagy mestere, be kell, hogy érje egy UMP-vel ebben a körben. Hiába nyerte meg a Rogue az előző kört, nem volt annyi pénz, hogy AWP-re is fussa. De nincs pénz egyik oldalon se. Aki ezt a kört bukja, az, hát mondanám, hogy bukja a következőt is, de tudjuk, hogy úgyis force jön majd, úgyhogy nem is mondunk inkább semmit. Ez most a Rogue-á közelebb. Három fős hátrányba, KDN 1v4.
szinte biztos innen, hogy most már ők lesznek azok, akik bukják ezt a kört. Nem tudom, egyébként én egyre inkább úgy érzem, hogy azt az előző trényt nézzük újra. Ott is volt egy hasonló, azt hiszem 13-13-nál, amikor az adott csapat bukja a kört, akkor nincs vásárlás. És hát onnantól kezdve tudjuk, mi lett a vége, 16-14. Jön egy force kört éppen sikerült lehozni, de aztán elúszott. Ődik az út a 11-11-nél. Freeze nagyon szépen letart, de KDN-nek nagyon úgy néz ki, hogy esze ágába sincs megmozdulni. Azzal a nagy KO-val és az M4-esről tökéletesen, kényelmesen érzi magát elosztóba. Falon látható kis információs táblák, amik jelölik, hogy melyik pozíció merre található. Azt az alapján tették be a fejlesztők, ahogy a versenyjátékosok a régi Nuke pozícióit hívták. Itt is látható volt a falon egy pillanatra Terror kezdőn. Tehát ezek az információs táblák, amik egyes pozíciókat jelölnek, azokat a versenyjátékosok hívták életre. Itt is látható bal oldal, tele van velük a pálya. Itt is egy kis ramp. Majd egyszer, hogyha Nuke-on jártok, feltétlenül nézzétek meg. Ez egy kis easter egg, egy kis elbújtatott információ a fejlesztők részéről. Modi pedig teljesen vakon is osztja a fejeseket. Hiába megy le 15 HP-ra, na, Place, mire kimondom, csak elkapja. Várható volt, hogy bukott kör után jön a Force, ez szinte már természetes ebben a mérkőzés során. Nikónak nagy szerencséje volt, hogy egy freget legalább tudott lőni. Valde egy 0 HP-ssal tud végezni. Fisnak keresztül kapja a fejes Snappy. Fú, nagyon csúnya volt. KDN akár le is hozhatja. Van HP-ja, van fegyvere, és van páncél. Ott meglát egy embert, viszont végig fogja tudni szedni. De mire erre esélye nyílna Valdénak, Freeze megtisztítja a terepet. Két kör a Heroic előnye, plantolt a Rogue. Na, mennyi pénz lesz most? Fúha. Hát ez még mindig kevés egy full buy-hoz, de hát nem hiszem, hogy elekelni fogja. Hát még 14-11-re, hogyha elengedik az ellenfelet, onnan még van visszaút. Itt most be lehet vállalni egy kis spórolás, hogy aztán a következő körbe aztán tényleg legyen minden. AVP, AK, gránátok. És egy fullos kört még összehozzon a Rogue. Ha nem sikerül, akkor a két extrémebb pálya, Nuke és Train után, amiket ritkábban látunk, jön egy teljesen jól ismert. Emlékezhettek, hogy az aktív versenypályák közül a nagy map párbajt is, vagyis a magyar játékosok kedvenc pályát is Mirázs nyerte. Nem véletlenül. Szinte mindenki szereti. Sokat is játsszák. Ez lesz át a Decider, ha itt a Heroic behúzza. Már pedig nagyon e felé haladunk. 14-11. Egyébként nem szeretném elkiabálni, de hát itt jön be az a hat kör Terrorban. Így vált, hogyha megnézzük, akkor a Rogue-nak kettő, azaz kettő darab kört sikerült hozni a Terrorba. Hát ezzel nem is lehet egy lapon említeni azt a hatot, amit a Heroic csinál. Vagyis hát csinált az első fél időben. Ehhez a kettőhöz képest az a hat, hát az rengeteg, ég és föld a kettő. Tenszki itt a lyukas smoke-ok között elmasírozik, de Valde már várja. Viktor lövi a válasz freget. Egyenlőre tehát Valde pozíciójával nem mentek sokra. Annyit tudnak, hogy egy játékos lement lépcsőn. Hát Freeze ezzel az információval még nem fog megindulni. Visszavált szépen. Besegít rámpán Modinak. Jönnek is a gránátok. Ragyogóan érezték Modiék, hogy ide kell koncentrálni. Nikói az első freg. Freeze lövi a másodikat. És ezzel több mint valószínű, hogy 15-11-re módosul majd az állás. Négy mappontja lesz tehát a dán csapatnak. Mindkettő dán, de úgy dán, hogy
mind az öt játékos Dán. Hát a Dánabbik. Igen. Dán, Dánabb. Az Astralisnak aztán a legdánabb, mert nekik a coach is Dán. Hát ebből azért lehetne érdekes dolgot összehozni. Frizz mutatja nekünk az autókamera, hát teljesen távol az akciótól. Hát igen, nem mintha sok minden történne jelen pillanatban. Hoppá, egy játékos el is tűnt. Ó. Akkor lehet, hogy is közre játszik, hogy miért nem történik nagyon. Bubble úgy tűnik, hogy megunta. Jó, ezt már buktuk. Rage quit-elt, megesik. Egyébként pont a Rogue volt az a csapat, akik most a Dreamhack Lipcse során, a Big elleni mérkőzésük során, ugyanígy egy ilyen 15-11-es állásnál elkezdtek diffúzolni a bigesek, beírták, hogy GG, és leléptek a szerverről. Aztán pont 15-11 volt. De nem volt diffuse kit, nem tudta végig szedni a német csapat a bombát, úgyhogy felrobbant. 15-12-nél pedig be kellett hívni egy időkérést, hogy hát mégis azért egy lanon vagyunk, fáradjanak már vissza a kedves Rogue játékosok a szerverre. Hát igen, ez azért eléggé csúnya. Tehát nyilván ilyenkor alapból nagy a stressz, meg úgy gondolják, hogy már vége, de nem szabad feladni. Tehát akkor van vége, amikor kiírja a játék, hogy vége. Igen, produkál néha érdekes dolgokat ez a rage quit jelenség, de Bubble visszaért. Hát mondjuk az a 2900 dollár, amit hoz magával, túlzottan nem fogja segíteni a Rogue-ot, de hát dakke-hakke, hát ez, esküszöm, rá fogok keresni, mit jelent ez a szép kis lore mintázatú kés neve, dakke-hakke. Mire várunk? Bubble visszaért, több pénze nem lesz a Rogue-nak, hogyha várnak, akkor se fog kamatozni túl sokat. Lehet, hogy győzködik, hogy még maradjon. Ja, Bubble csak feljött bejelenteni, hogy nem jön, nem játszok, nem játszok. Na, sikerült meggyőzni. Figyelj, ez egyébként egy közepesen normális vásárlás. Tehát az UMP teljesen jó ezekre a közelülő távokra itt nyúkon. Hát mondjuk kint nem mennék most a Rogue helyébe, tehát az AWP-be, illetve az M4-esekbe belenézni az SMG-vel, az nem egy túl baráti dolog. Talán egyedül az AK-knak lehet releváns hozzájárulása a körhöz, hogyha kint indulnak meg, de az SMG-kkel valószínűleg marad a benti elosztós, nyikorgóajtós, illetve rámpás támadás. Az autókamera szerintem beleszeretett Freeze-be, senki más nem mutat. Nézzek, Tenszki pedig mindenkire rácáfol, és elindul az UMP-vel odakint, hát teljesen természetes. Mikor lövi az első freget, sőt a másodikat is. Na, hát Stenskinek bejön, de 1v4-be kéne lehozni ezt a kört, Valde megvan. Márpedig, hogyha a másik három játékossal nem végez, akkor bizony jön a harmadik pálya, egy kis éjszakázás. Nem véletlenül mondtuk, hogy szoros és jó mérkőzés lesz, és hát hatalmas a tét. Aki nyer, bejut az ESL Pro League 5. szériájába, ahol 1 millió dollárt osztanak ki ebben a szezonban. És ebben a pillanatban most már Bubble tényleg leléphet a szerverről. Úgyhogy a szokásos 5-10 perces szünet következik a két pálya között. Egy kis innivaló, a fáradtabbaknak egy kávé. És aki a harmadik pályára is velünk tart, az feltétlenül jöjjön vissza, hiszen eldől, melyik csapat kerül be az ESL Pro League legjobb 14 csapata közé Európába, és vívhat meg hétről hétre a legnagyobbakkal a pénzdíjakért, illetve a dallasi döntőért. A vesztes pedig kevesebb lesz egy lehetőséggel, ezzel várunk titeket. A szünet után érkezik tehát Mirage és a Heroic Rogue utolsó pályája.